Újabb gyöngyszemre bukkantam az interneten. A Rocket Lab magáncég kis teherbírású rakétája az Electron, ami egy 2 fokozatú gyorsító. A felvételen a 2 fokozat szétválása látható. A kamera az 1. fokozat tetején pihen, jól látható, ahogy a rugók ellökik a 2. fokozatot, ami pillanatokon belül beindítja a hajtóművét a további gyorsításhoz. Nem először tesz közzé ilyen felvételt a magáncég, de ezen a friss videón, ami néhány hete készült, remekül érzékelhető a 2. fokozat hihetetlen gyorsulásának mértéke. A rakétafokozat tetején elhelyezett 360 fokos kamera képét egyébként nem csak a szétválasztás elemzéséhez használják, ugyanis egyes felvételeken megtekinthető a stabilizáló ernyő kioldása. Majd nem sokkal később a főernyő kibontakozása is. A szerkezeten azért van lassító ernyő, mert az 1. fokozatokat a magánvállalat megpróbálja újra felhasználni a költséghatékonyság érdekében. A Rocket Lab magáncégről nem sokára egy külön epizóddal érkezem. Addig is a leírásban megtaláljátok annak a 15 perces vágatlan videónak a linkjét, ahol a szétválástól egészen a csobbanásig repülhettek az Electron rakéta 1. fokozatán. Ha tetszett a videó, iratkozz fel, hívd meg egy kávéra a Patreon oldalán, vagy csatlakozz, és legyél te is csatornatag az extra tartalmakért.